Sziasztok! Szeretném bemutatni ezt a tatabányai újvárosi lakást. Béla király körtéren vagyunk. Belépve előszoba. 42 négyzetméter, 1 plusz félszoba. Jelenleg ez itt a konyha. Szemben pedig egy külön spejz. Rendezett, karbantartott fürdőszoba. Ez egy kisebb szoba. Akár hálónak vagy dolgozószobának is tökéletes. Itt pedig a tágas nappali, rengeteg természetes fénnyel. Inverteres klímának köszönhetően észre sem veszett, hogy a 4. emeleten vagyunk. És végül nézzétek ezt a panorámát, kilátás a Gerecsére. Ebből a lakásból könnyen kialakítható akár 2 szoba plusz amerikai konyhás elrendezés. Tehermentes, azonnal költözhető, 2 percre a főtértől, az egyetem, boltok, vasútállomás, minden megtalálható a közelben. Ha felkeltette érdeklődésed, hívj és egyeztettünk időpontot.